I'd like to congratulate you. I could see the very high ambition of Corvinus being extremely selective and selecting excellent students from Hungary. Fordulatos. Fantasztikus. Lélektartó. Emlékezetes. Fenomenális. Váratlan események sorozata. Szórakoztató. Nagyon jó. Szuper. Egyszerűen fantasztikus, nagyon... nem tudom. Nagyon jó, nagyon király. A hangulat is jó. Adnak ott finom limonádét, van bent víz, úgyhogy én el vagyok. Meg hát azért be kell várni egy-két jéget, és akkor már nem zavar a meleg. A buli az nagyon bomba volt, mert így szétordítottam a torkomat. Nincs hangom.